Mégis, ami a legmélyebb bölcsességet és a kung fu titokzatos erejét jelenti, az a Qigong. A folyton ismételt mozdulatok és a speciális légzés segítségével a Qigong egy különleges energiát hoz létre, amelynek neve Qi. A kínaiak azt hiszik, hogy ez az energia a Dantianban, a has alsó részében van, és ha ezt az energiát sikerül közvetlenül a test egy másik részébe irányítani, az ember hatalmas erőre tehet szert. Ha ezt az erőt valaki egy tűt eldobó kézbe irányítja, a tű áthatol az üvegen is. Megfelelően használva a Qi képes a test bármely részét olyan erőssé tenni, mint az acél. Az ember a homlokával képes összetörni vaslemezeket, téglákat, botot, vagy köveket. Puszta kézzel törhet téglákat, vagy botot. Képes szétrúgni kőlapokat, vagy rudakat. Kenyebb részei is képesek lehetnek elviselni egy handzsárvágást vagy egy lándzsadöfést. A has ellenáll egy ilyen szigonynak. Vagy eltörik rajta a bot. A torok kibírja a lándzsát is. Nem számít, hogy milyen fegyverrel támadnak az emberre. A test mindent kibír. Ahhoz, hogy a torkának szegezett lándzsa nyomását kibírja valaki, nagyon erős csíkon kell. Ilyenkor a harcos az összes csít a torkába irányítja, és ez megvédi. Kibírja. Nem fog megsérülni. A múltban a titokzatos Qigongot misztikus dolognak, valamiféle varázslatnak tekintették. De a kutatások szerint a Qi testen belüli vándorlása hőérzékelőkkel kimutatható. Természetesen ahhoz, hogy a lehető legnagyobb ilyen energiával rendelkezzünk, naponta rengeteg gyakorlásra van szükség. Az ember ökle igen törékeny. És minthogy a támadások során sokat használják, könnyen megsérülhet. Ha valaki igazán erős akar lenni, meg kell edzenie az ökleit. A harcosok papírdarabokat akasztanak a falra, és 2 órán keresztül megállás nélkül ütik őket. Ha a papír elszakad, kicserélik. A fal közben lehet, hogy tönkre megy, de a harcos keze végül rendkívüli módon megedződik. Az agy az ember legfontosabb szerve. Ha az agy megsérül, vagy valamilyen károsodást szenved, az rendszerint végzetes. Az agyat megvédendő a koponyát is nagyon meg kell erősíteni. Ezért naponta 2 órán át egyszerűen tenyéréllel ütik egymás fejét. Aztán újabb 2 órán keresztül egymás fejével ütik a homokzsákokat. A fej úgy megerősödik, hogy egy nagyon kemény támadást is kibír. A Qigong nagymesterei állítják, hogy 2 év ilyen intenzív edzés után a koponya 4-szer olyan erős és ellenálló lesz, mint egy átlagember koponyája. A test másik ilyen érzékeny és különösen sérülékeny pontja a nyak. A nyaki sérülések könnyen bénulást, illetve halált okozhatnak. Fejen állás közben a test egész súlya a nyakra nehezedik. 1 éven át tartó napi 1 órai gyakorlás után a harcos elkezdheti a nyakon függést. A vasnyak gyakorlat abból áll, hogy a harcosok a nyakuknál fogva egyszerűen felakasztják magukat.
Ez 2-3 másodpercig könnyen elviselhető, de aki mestere akar lenni ennek a technikának, annak hosszú percekig pusztán nyakizmaival kell tartania egész testét. A vasnyak gyakorlatnak nagy hasznát veszik a konkrét küzdelemben. A harcos ki tudja szabadítani magát, ha az ellenfél befogja a nyakát és folytással próbálkozik. Ma már kétségtelen, hogy a Shaolin Kung Fu-ban ugyanolyan nagy hangsúly van a konkrét küzdelmen, mint az elméleti alapokon. Ez magyarázza, hogy a kínai Kung Fu iskolák közül miért ez a vezető irányzat. A Shaolin Kung Fu nagyon fontos Kínának, egyszer mégis majdnem kihalt. Több mint 1500 éves történelme során a Shaolin templomnak számos csapást kellett elszenvednie. A legkomolyabb 1928-ban volt, amikor egy Shi Yu San nevű katonai csoport felgyújtotta. Úgy tartják, hogy az alapkönyvtár, a Cangying Ge, ahol az összes kung fu szöveget őrizték, elpusztult a tűzben. A könyvek elégtek, de a Shaolin mesterek túlélték a tűzvészt.